Üdv mindenkinek, aki követi a kis kerti sátorkámat. No, ma hozzáfogtam megint dolgozni, október 11, egy hete nem csináltam semmit, mert hát esett az eső is iszonyatosan. Megmutatom viszont, hogy milyen szép gombák vannak a kertemben. Hát a füvet se tudom lenyírni, olyan vizes minden. Ez, ha nem tévedek, egy ehető gomba. Mégpedig, ha nem tévedek, akkor parlaggombának hívják. De persze én nem fogom megenni, mert azért egy életem, egy halálom, de mennyi spóra, szép fehér. No, még egyet mutatok, aztán mutatom a fóliát is, hogy itt is micsoda iszonyatos mennyiségű gombaterem. Na mindegy, ez már nem tudom micsoda, ez szerintem ugyanaz, de fene tudja. Na hát sok az eső, szóval hozzáfogtam, megint itt a segítségem, hozzáfogtam folytatni a sátrat. 5x5-ös ilyen 4 méter hosszú fadarabokat vettem alá, és ezekkel szeretném körbevenni alól, hogy ne a földön üljön. Azért, mert nem akarok árkot ásni a fóliának, hanem ezt a vázat szeretném rögzíteni a földhöz nagyon-nagyon jól. Aztán hát nem tudom, lehet a fóliának is azért lesz egy kicsi árok, de nem az a szándékom, hogy majd a zárok tartja meg az egészet egy helyen, úgyhogy itt majd le fogok verni karókat, azt majd mindjárt mutatom. Egyenlőre az 5x5-ösöket direktbe hozzácsavarozom, tehát megfúrom a vázat, és minden egyes ilyen ponton egy jó hosszú facsavarral hozzá rögzítem ehhez a favázhoz. És majd ehhez lécekkel szeretném hozzáfogni a fóliát, tehát azért az nekem még mindig valahogy jobb megoldásnak tűnik. Ilyen kicsi sátor esetén persze, hogyha valaki a mezőn akar vagy a nagyon nagy fóliásátát építeni, ott persze, hogy nem így kell. Valószínűleg én se így csinálnám, de itt ebben a kiskertben azt hiszem így lesz. Egyébként a fákat lekentem, hát én nem szaladgáltam most pác, meg gombavédő, meg mindenféle szar után. Körülnéztem, mi van itt, hol volt egy kis 2T olaj, meg benzin, kettőt összekevertem, lett egy jó kis piros, jó itatós szutyok, ezzel még a reggel bekentem a fákat, hagytam 4 órát állni, aztán most már dolgozok is vele. Aztán megeszi a gomba, megeszi, de szerintem azért ez nem tartom kizártnak, hogy többet ér a bolti pácoknál, meg mindenféle itatós akármiknél, mert hát ezt azért már a nagyszüleim is alkalmazták. Annak idején ugye fából volt a kerítés, fáradt olajjal átkenték, szevasz. Na hát itt nekem most fáradt olaj nem volt, de volt 2T olaj, meg volt benzin, úgyhogy ez most azért ilyen kellemesen rózsaszínes, piros az egész. Na, folytatom, aztán majd mutatom így részletekbe, készítek még videót. No, pikpak meg is van. Körbe leraktam ezt a kis keretet. És mivel annyira közel fut az ágyáshoz, én nagyon hosszú facsavarokkal hozzá fogom fogni magának az ágyásnak is a rámájához. Nem csak cölöpöket fogok leverni, de leverek cölöpöt is. Tehát mindenképpen kap cölöpöt, de hozzá lesz csavarozva ehhez az ágyáshoz, ahhoz az ágyáshoz, meg ahhoz, amit oda pár percen belül meg fogok építeni. Szintén ilyen hulladékdeszkából. Itt a szomszéd az veszekszik a kutyájával, mert folyamatosan ugat, és senki se érti, hogy miért. Na, szóval egyelőre így állok. Ja igen, és akkor kihoztam ezeket. Hát az a terv, hogy ez rájön a csőre. Na most a cső az 28-as, ez meg csak 25-ös, de hát egy kicsit megnyitva marad. Azt úgy gondoltam, hogy azzal a 3M-es vásznas ragasztóval fogom helyrehozni ezt a méretkülönbséget. Ezt azért szeretném ráhúzni, mert arra gondoltam, hogy amikor a nyáron ezt összeraktam, hát ősz elején, szeptemberben összeraktam, és megfogtam, akkor ez tűzforró volt, és amúgy is kételkedek abba, hogy jó minőségű fóliát adtak hozzá, az a zöld kockás hát nem nekem gyanús, de hát ha 1-2 szezon kibír, akkor már jó. Én arra gondoltam, hogy ha felforrósodik ez a cső ennyire, akkor ez nem biztos, hogy jót tesz egy fóliának, úgyhogy meg aztán mozgás, surlódás, szóval azt találtam ki, hogy ilyet teszek rá.
És itt jön a lutri, ugyanis gőzöm sincs, hogy mennyire méretpontos a fólia, tehát mennyire áll feszesen ezen a vázon, de abból ítélve, hogy ugye mutattam a legelső videóban, hogy itt azért az íz se tökéletes, meg úgy semmi se tökéletes, tehát ez mégiscsak egy valószínűleg kínai termék. Nem hiszem, hogy annyira nagyon pontosra csinálták a méretet, úgyhogy szerintem be fog oda még férni az a néhány cucc, és még talán feszesebb is lesz tőle a fólia. Meg hát ez amúgy is egy rugalmas valami. Megint itt a segítségem. No, folytatom, aztán majd még mutatom, hogy alakul. No, még egy kicsit haladtam. Lihegek még, mert volt meló, valamiért a fűrészemnek a fogai összegörbültek, tehát nincs meg az oldal hajlásuk, és emiatt torkom szakadtából kellett fűrészelni, nem csúszik, úgyhogy majd meg kell ezt dolgozzam. De hát megfogom, ennyi, nem veszünk új fűrészt. És hát igen, kezdjük ezzel, hogy feltettem ezeket a cuccokat. Majdnem mindenhova, hát a legutolsó nincs, de azért mert elfogyott, úgyhogy el kell szaladjak csak a végén a boltig, a fene vigyél. Na de hát már tényleg 4 darabot kell még vegyek, úgyhogy annyit még befektetünk. Hát ezeknek darabja itt mi nálunk, hogy én erdélyi vagyok, itt 4 lej valamennyi, úgyhogy az kb. 1 euró, vagy még kevesebb, olyan 80 cent. De hát azért annyit megér szerintem, hogy még ennyit beleköltsek, úgyhogy azért még elszaladok és veszek. Na most itt elkészült egy új faláda közben, amíg kipihentem magam. És aztán ebbe jön belelapátolva majd a komposzt, amire hát a feleségem ráörített frisset is, de hát azt hiszem, hogy annyi friss nem fog ártani neki. Ugye az alja az már jó érett, tehát az a fekete ott. Tehát ide most rákerült a konyhai hulladék, úgyhogy hát igen, ez ennyi meg szerintem nem árt az aljába. Na, szóval ezt a jó érett komposztot majd belelapátolom, és a tetejére jön az a föld. Aztán az egészre jön majd megint ilyen darálék, amit a kivágott megyfámról daráltam, amit talán az első videóban meg is mutattam. Hogy az miért lett magasabb, meg miért áll egy kicsit sután. Hát egyrészt így sikerült, másrészt és a suta akkor mi van. Harmadrészt pedig mindenképpen falig szerettem volna nyomni, hogy hozzácsavarozzam a favázat. Ugye ezek azért bomba biztosak, tehát nincs az a szél, ami egy ilyen ágyást megmozgat. Úgyhogy ahhoz szeretném hozzáfogni még a kis sátort. És hogy miért magasabb? Azért, mert ez az összes fa, amivel én dolgozok, de konkrétan mind, kivéve azt az 5x5-öset, meg a kertben, amit használok, meg mindenhol, amit használok, meg még azok is ócska hordók, amiből csináltam az ülőkéket. Szóval az összes fa, ez csomagolóanyag, ez mind palettes áru volt, ez konkrétan ilyen fadobozok, amiben ilyen nehezebb fémalkatrészeket szállítottak, és én ezekhez jutok hozzá, úgyhogy ezekért pénzt nem kell adnom, hál' Istennek. És hát ha már az magasabb volt, akkor mondtam, hogy meghagyom úgy magasabbnak. Van mivel megtöltsem, és akkor szerintem jobb az úgy. Csak jobb, ha sok jó föld van, mintha kevés. Ugye az én földem az nem olyan jó, én fel kell töltsem az egész kertet. Bár most, hogy ennyi gombám van, ugye elgondolkozok, hogy azért nitrogén azért lehet bőven. Szóval nem olyan jó az én földem, mert ugye Szatmárnémetiben itt folyik a Szamos folyó, és amikor az ember földet hozat, akkor onnan hoznak földet, amikor válják lényegében a homokot, akkor ugyanezek a homokszedők földet is dolgoznak ki a partról, és ez lényegében egy ilyen nagyon homokos talaj. Szerintem nem jó talaj, tehát nem egy jó termőtalaj. Úgyhogy itt ezt most félre fogom venni, felásom, tehát még mélyebben fellazítom, aztán jön rá a komposzt, aztán jön rá a föld, aztán elszaladok a boltba még egy ilyen izéért, jobban van 4 darabért, cső, szigetelő vagy mi a fene ez, és aztán belelapátolom ugye ezt, és aztán mutatom, hogy mi van, és utána aztán estére szerintem ráhúzom a fóliát, mert most egy hétig megint szakadni fog az eső, pedig már tökig ér a fű a kertbe. Nem tudom levágni, egész egyszerűen csepeg a fűszálakról a víz. A cipőm is át van ázva, úgyhogy nem nagyon tudok mit csinálni.
Hát majd lenyírjuk, amikor tudom. Szóval folytatom, majd még mutatom. No hát lassan délután 2 van, már körülbelül 4 óra hosszán van még sötétedésig, úgyhogy bele kell húzzak. Ebből 1 óra elmegy majd arra, hogy megvegyem azt a plusz szivacsot. Itt egy kicsit elegyengedtem a földet. Erre is nagy leszeretnék ide most teríteni egy fóliát, hogy ne tapickoljak itt a sárba. Ezt megraktam komposzttal, és tetejére került egy, hát ilyen 10 centi föld, de több nem. Az alja az lényegében komposzt, és ez az érett komposzt része, mert hát ott látszik, ami félre hullott, egy fekete. Ez tényleg jó érett komposzt, ezt tavaly ősszel kezdtem, ezt a rakást, és ez tényleg már a legalja, úgyhogy ez nagyon porhanyós kis, puha kis föld. Úgyhogy ez az ágyás, ez szerintem túl lett most kényeztetve. Az aljára bedobtam még 1-2 fadarabot is ebből a kivágott megyfából. Hogy hát azért, hogy egy kicsit töltsem meg, aztán tartsa a nedvességet jobban. Úgyhogy itt egy ágyás, itt még egy ágyás, itt a harmadik ágyás, és ez lesz az a hely, ahol majd vedrekbe, na már botlik a nyelvem, vedrekbe szeretnék termeszgetni. Hozzájutottam rengeteg vedérhez, tök ingyen, úgyhogy abba fogok ott dolgozni. Hogy miért? Azért, mert olyan cuccokat fogok beletenni zömében, ami évelő, úgyhogy lehessen hurcolászni. Addig viszont most ide bejön majd a 2 faládám az eperre, hogy tavasszal gyorsan, hamar együnk epret. Tényleg oda is majd még elszórok egy pár epertövet, hogy folytassam ott azt a részt. Úgyhogy most irány a bolt, remélem oda-vissza megjárom 3-4 óra alatt. Felragasztom a maradékot, aztán felcsapom a fóliát, aztán mutatom, hogy néz ki az egész. Mielőtt a fóliát rálököm, még azért hát vannak ilyen jó vastag, ilyen nagyúnyi betonvasaim. Azokból leverek, hát mennyit is, azt mondja, szerintem 6 darabot, minden sarokra egyet, és akkor ide középre még egyet. Ezek hosszúak, ezek ilyen jó, hát méteresek. Ugye ezt szeretném beverni, amennyire csak bírom. Szerintem le tudom verni egy 70-80 centit, és akkor a maradék 30 centi, ami kilóg, ahhoz rögzítem lényegében a sátrat, meg aztán facsavarokkal hozzáfogom a faágyásokhoz, úgyhogy szerintem ez bomba biztos lesz. Nem lesz ezzel gond, ha meg lerohad róla ez a kínai fólia, akkor majd veszünk rá rendeset. No, megyek is, nem húzom az időt, mert bezárnak a boltok, vasárnap van. Aztán azt hiszem csak 6-ig vannak. Na, üdv! Na, újra itt vagyok. Közben eltelt megint 1 óra, már 3:45 van délután. Megvettem, ami meg kellett, amit meg kellett venni, vannak most már szivacsok az utolsókon is. Közben nem volt itt hol fóliám, és iszonyatos nagy a sár, úgyhogy találtam egy ilyen takarófóliát, amit hát normálisan télire ebbe szoktam becsomagolni, ami úgy fázósabb. Ez az a geotextília, vagy hogy a fenébe hívják, de hát fehér. Hát egyelőre most ez marad addig, amíg itt nekem dolgoznom kell, hogy épp ne tapickoljak a sárba. Hát lerögzítettem a vázat körbe. Én körülbelül, hát ott 2 csavar, ott 2 csavar, ott 2 csavar, és tudod is úgy, hát olyan másfél közönként 2 csavar, ekkora csavarok, úgyhogy hozzá van fogva magához az ágyáshoz, úgyhogy elméletileg tornádós lenne képes ezt elmozdítani. Azért levertem cölöpöket is, a végén facölöp lett belőle. Egyszerűbb volt nekem most így, ilyen cölöpöket vertem le, hát így le van körülbelül 50-60 centi mélyen, tetejét levágtam, oldalról ugyanilyen óriási nagy csavarra rögzítettem, tehát elméletileg szerintem bomba biztos most már. Ha csak hurikán nem lesz, azért ez itt marad, hamarabb rongyos lesz a fólia szerintem, mint hogy ezt megemelje. Úgyhogy most ő következik, felrakom a fóliát, aztán kiderül, hogy mit vettem, megmutatom. Na, folytatom. Na, még mindig lihegek, megint munka volt, folyik rajtam a víz, pedig hát nincs több mint 19 fok. Felhúztam a fóliát, körbe ilyen lécekkel, facsavarokkal rárögzítettem az 5x5-ös fa szerkezetre, fa alapra. Most körülbelül így néz ki. Megmutatom körbe. Igyekeztem kihúzni, de nem lehet. Tehát ez egy ilyen érdekes dolog, hogy amiatt, hogy ez ilyen varrott, hát ilyen
készített vagy méretre varrott fólia. Emiatt nem lehet nagyon feszíteni. Most nem mondom, hogy nem feszes, de azért ez messze van attól, ami mondjuk ideális lenne. De ezt a torkot szakadtából húzott se jó, hiszen ez az ív, ami itt bele van varva, már megadja azt, hogy mennyire feszíthető. Illetve maga a terpesz, tehát a fesztávolsága az ív lábai között, az ugye egy adott, hiszen ezen belül egy fém cső megszabja, és emiatt aztán nem lehet jobban széthúzni a lábakat, csak azt a csövet, hogy amit gyárilag adnak hozzá, kicserélném, de hát azt meg nem fogom. Megmutatom a másik oldalát is. Itt a másik oldal. Hát, megpróbálok itt távolít. Tehát így néz ki. Sajnos még egyszer mondom, az feszesnek feszes, talán hallatszik, de azért messze van attól, ami kéne. Úgyhogy ha valaki ilyen olcsó, hát nagyjából olcsó azért, fólia sátorba gondolkozik kiskertbe, akkor simán ráhúzhatja azt a bizonyos szivacsot, amit mutattam, mert simán elfér. És akkor mutattam, hogy mi a negatívum. Ugye az ajtó. Hát ez az ajtó, ez nagyon nincs kitalálva, tehát még egyszer mondom, a sátor varrása az nagyobb terpeszt igényelne ettől az ívtől, de a nagyobb fesztávolság az meg nem lehetséges az összekötőcső miatt, és ezért aztán az ajtó az ilyen pif-pöf, plöcs-pics, tehát nagy szar. De hát ezt amúgy is már a legelső videóban is mondtam, hogy ez a cipzáros megoldás, ez nem buli. Tehát itt az lesz, hogy kapni fog egy faoszlopot onnan fentről egész le. Nagyjából ott, ahol nekem a kis ösvénykém lesz, és kapni fog egy becsületes, rendes ajtót. Tehát ezt a fóliát ráfeszítem egy ajtókeretre, és akkor azt meg ráfogom arra a kis faoszlopra, és ezt így becsülettel át fogom alakítani, még hozzá mi hamarabb, hogy nehogy jön egy nagy vihar, mert tehát ez így lószar, tehát ez így nem jó. No, pillanatra megállítom, felnyitom, azt megmutatom belül is, jó? No, hát vicces, hogy október van, felnyitottam ezt az ajtót, és megcsapott az a tipikus ilyen pinceszag, ez a nyírkos, meleg, pedig hát 10 perce van felállítva a fólia. Na hát most beléptem. A fejem fölött egy arasz az nem elég, még egy olyan másfél araszra van a fejem fölött a tető most, úgyhogy ez így jó. Így néz ki. Végre összeállt. Oldalt vannak ilyen szellőző ablakok, ez tépőzáras, külsőleg mozgatható. Egy nagy ágyás, egy kisebb ágyás, még egy nagyobb ágyás, és itt ahol vagyok, ide majd jön egy becsületes agrofólia, aztán itt lesz majd a vödres részleg, és akkor ide kell egy becsületes ajtó, tehát onnan egész oda fel be kell tenni. Arra mondtam, hogy ugyanilyen 5x5-öst fogok betenni pántnak, és oda meg még egyet, és a kettő között ugye csinálok egy faajtót, aztán ugyanígy lécekkel ráfogom a fóliát, aztán meg körbevágom, azt kész. Meg van oldva. És jó lesz. Ja igen, hát egyáltalán nem reklám. Én innen vettem. Mármint, hogy nem direktbe tőlük, van egy itteni cég, aki ezt forgalmazza. Mármint itt Romániában van egy cég, amelyik ezt forgalmazza. Ez az enyém, ez a 2,5x4-es. Hát ugye, mint a másik videómban említettem, valóságban nem egészen, de na, fogjuk úgy, kerekítsünk, hogy jó. Na hát ő a kis fóliám, elkészült, rendet kell rakjak, be kell fóliázni ott alól a földet, hogy ne járjak a sárba. Itt megrövidítem ezt a cuccot, ide jön még egy ágyás mellé. Ezt nem fogom kiszedni, ezt arra gondoltam, poénból tavasszal faragok belőle valami jó pofát, és itt hagyom így a földbe dísznek, és tetejére megteszek valami virágot, úgyhogy ez teljesen jó lesz így. És akkor ide meg, ha ezt felásom, akkor, ha bár elég késő van, de szerintem még simán el lehet dugni, eldugok egy kis fokhagymát, egy kis hagymát, úgyhogy jó lesz. Mármint itt kívülre, ami majd jövőre fog nekem akciózni.
Úgyhogy most az jön, hogy lerövidítjük ezt a komposzt halmot akkorára. Itt lesz egy ágyás, az eprest megnyújtom. Aztán bár szart se értek hozzá, megvallom őszintén, meg úgy általában nem értek én semmihez, de úgy próbálkozom. Az fog következni, hogy szőlőt fogok metszeni, meglátjuk mennyire szarom el. Arról is teszek majd fel videót, meg úgy mindenről. Na hát aki kíváncsi lesz, hogy esetleg mit terem meg egy ilyen picike fóliába, az esetleg követheti. Én igyekszek majd mindent megosztani. Szeretnék majd videókat feltenni arról is, hogy hogyan palántázom el a dolgokat. Tavaly iszonyat jók lettek a palánták, ugye ezzel a ledes cuccal, de azt is át szeretném alakítani. Még jobb legyen. Úgyhogy köszönöm a megtisztelő figyelmet. Kész a sátor. Juhé! Viszlát!